Mai sajtótájékoztatónak a rövid gondolat, egy rövid sajtótájékoztatón belül inkább arról szeretnék beszélni, hogy elindult az a szociális tűzifa program, amely a legrászorultabb családoknak vagy egyedülálló embereknek tud segítséget adni. Egyik oldalon ugye a szociális tűzifa program keretében az országban 1750 település kap kormányzati támogatást, kormányzati segítséget, mintegy 2 milliárd forint értékben, és ehhez az önkormányzatok hozzárendelnek bizonyos százalékot, tehát ez azt jelenti, hogy az önkormányzatok és a kormány közösen tud segíteni a szociálisan rászoruló családoknak, hogy néhány hónapra megoldott legyen a tűzifa problémájuk. Egyik oldalon ugye látjuk azt, hogy az elmúlt egy évben több mint 20%-kal vagy 20%-kal csökkentek a rezsi költségek, köztük kiemelten elsősorban a gáz, a földgáz, villany ára, ami azért is fontos, mert ugye a téli időszakban ez a két olyan energiahordozó, amely elsősorban a családok, a családi háztartásoknak a fűtését meg tudja oldani. De hát nagyon sokan vannak, akik nem földgázzal vagy villannyal fűtenek, és sokan vannak, akik tűzifát használnak a téli fűtéshez, és köztük is vannak olyanok, akik viszont nem tehetik meg azt, hogy nagyobb tételben tudjanak vásárolni a téli időszakra tűzifát, és ezért fontos dolog az, hogy az ő számukra ad egy támogatás lehetőséget. És így van Karancság is ennek a programnak a része. Ha jól tudom, akkor 162 köbmétert, de ezt ugye erdélyi köbméterben számoljuk, tehát ezt szokták téveszteni, hogy ez nem egyszer egyes köbméter számítás, hanem 1,7-szer egyszer egyes köbméter számítás, de az a lényeg, hogy 162 köbmétert, azaz 2.600.000 forint értékű tűzifa támogatást kapott az önkormányzat, amely úgy gondolom, hogy a település számára egy nagyon fontos és jó lehetőség, különösen azért, mert polgármester úr is tudja, hogy kik azok a legjobban rászoruló családok, akiknek ezzel segítséget fognak tudni adni. És tulajdonképpen a kormány támogatásával Nógrád megyének ez a területe, az úgynevezett más 2-es számú választókerületben a 84 településből 58 település élt ezzel a lehetőséggel, és több mint 2750 köbméternyi tűzifa támogatást kap a térség, ez megközelítőleg 44 millió forintot jelent, és ehhez természetesen még, ha jól emlékszem, 5-10%-ban, vagy 5-10%-ban lehetőségektől függően az önkormányzatok hozzáteszik a saját részüket. Ezzel tulajdonképpen a legrászorultabbak kapnak segítséget, és ha végignézzük, most nincsen nálam, nem tudom pontosan felsorolni a számot, hiszen helyi elosztás lesz, de az biztos, hogy több száz családnak fog ez segítséget nyújtani. És ez tulajdonképpen azt jelenti, hogy ha az előző éveket nézzük, akkor az idei évben kétszer akkora keret lehetősége van a szociális tűzifa osztás vagy a tűzifa programnak, mint az előző években volt. És ez azért is fontos, mert egyik oldalon látjuk azt, hogy persze vannak rászoruló családok, de azt is lehet látni, hogy miután elindult ezeknek a családoknak az érdekében is, elindult az a közmunkaprogram, amelyben képzésen vesznek részt, téli közfoglalkoztatásban tudnak részt venni. Ahogy itt tapasztaltam, és ahogy önök is tapasztalták, és polgármester úr is két gondolatban ezt elmondta, nagyon fontos az, hogy ezek a családok, amellett, hogy többféle segítséget kapnak, másrészt ők is a munkájukkal, vagy a
hogy az ismereteiknek a fejlesztésével hozzá fognak ahhoz járulni, hogy a téli időszakban részt vegyenek a közmunkaprogramban, ezzel is valahol a közösségnek az ügyeit szolgálni. Persze ez egy nagyon összetett, nagyon sok munkát és energiát igénylő feladat mindenki számára, akik segítik, szervezik, önkormányzatok, különböző helyi szervezetek, akik szervezik ezt a munkát. Én úgy gondolom, hogy óriási feladatot fognak elvégezni. És tulajdonképpen így, ha mindent összegzünk, akkor tulajdonképpen a Tűzifa program ez egy nagyon nagy szociális, én úgy gondolom, hogy nagyon nagy szociális segítség, több polgármesterrel is beszéltem erről, de természetesen a legfontosabb cél, hogy minél többen juthassanak a következő időben olyan munkalehetőséghez, amellyel a családjukat biztosabban el tudják tartani. Én röviden ennyit szerettem volna elmondani. Igen. Tehát Kalancság község esetében 162 közmunket minden képviselő is elmondotta, annyit nyertünk támogatásként. Ez azt jelenti, hogy ez 186 családnak lesz kiosztva, tehát majd a környéken. Ez a természetesen a rászorultságon elve alapján működik, testületi határozat hozzá. Már a szerződés úgymond a IPA-RT, ZRT, Cserháti erdészetével már itt van előttem, tehát nem van téve. Ezt testületileg be kell vinni, természetesen testületi határozatban, és bizony ezt, ahogy számolgattuk, ez körülbelül 800 000 forintos Kalancság község önkormányzatának önrész hozzá kell tenni. Mert van a faára, van a áfája, van a szállítási költség, annak az áfája, és az itt van helyben, így pedig a mi kis terautónkkal, a közmunkásokkal egyetértettben egészen a családnak a portájáig lesznek kiszolgáltatva. Tehát ez 182 családhelyben. És akkor hogy most beléptetek, és elnézést kérek, hogy szinte nem is készültem stábra, meg látok sem, mert egy kicsit későtt az információ, igen, ma van azok tehát december 1-ével indul a téli közmunkaprogram. Kalancság esetében óriási. Én magam meg voltam, hogy mondjam, kicsit lepődve, hogy tehát könnyező szemekkel megtapsolva, szinte néztem, komolyan mondom, hogy olyan lelkesedéssel várják. Mi kapásból, így mondom, legalább 50 embernek tudnék munkahelyet adni, ha a munkai központ ugye biztosítana erre anyagi forrást. Tehát december 1-én 111 ember kezdi meg, és április 30-áig napi 8 órában. Ez képzés, és majd a képzések után, tehát különböző, vannak benne OK és bizonyítványokot kapó gyakorlati része, azt pedig majd gondolom itt az önkormányzat környékén hasznosítja a közösséget. Köszönöm szépen.